Szóval emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most is tankreplikákat fogok bemutatni. Szóval a mostani résznek lesz témája is, ami nem lenne más, mint a páncélvadászok. Szóval az első dolog, amit lecsekkolunk, az nem lenne más, mint ez. Ez, kérem szépen, nem lenne más, mint az EB 5914S. Szóval hát World of Tanks-ben van egy hasonló tank, igazából ugyanez, csak egy 100 mm-es ágyús variáns. És ja, ez a különbség a kettő között. Szóval hát mit is keres egy artilleri egy páncélvadászos videóban? Igen, hát ami messziről ki tudja szedni az ellenfeleket, az valószínűleg kevésbé messziről is ki tudja szedni az ellenfeleket. Például hozok egy jó példát, maradjunk a cseh tankoknál, egy DVP-BTU. Nézzétek, milyen könnyen ki tud szedni egy mondjuk egy rendkívül páncélozatlan tankot, de ki tud szedni. Szóval, ja, ez egy páncélvadász, hogyha ezt a kritériumot nézzük. Ja, és meg kell, hogy mondjam, ez talán az egyik kedvenc tankreplikám, nem csak azért, mert cseh, és ahogy gondolom már tudjátok, én a volt Csehszlovákia egyik tagállamában lakok most, ami nem lenne más, mint Szlovénia. Szóval, ja, valami állami kötődés is van ehhez a tankhoz, és egy kicsit elfogult vagyok a cseh tankok iránt. A következő alanyunk nem lenne más, mint a román Marshall páncélvadász, avagy az eredeti Hetzer. Szóval, ez a törpe mégis mire képes? Elpusztítani tankokat? Mire másra lenne jó egy páncélvadász? Szóval le is hívok a vicc kedvéért egy magyar tankot, és kilövöm. Vagy mégsem. Na hoppá. Szóval, amit akartam csinálni, az ez. Na, nagyszerű, elfoglalhatjuk Magyarországot, ami persze mindenki tudja, hogy egy román föld, és soha nem is volt másé, mert igen, ez történelmi pontosság, igen. És látható, hogy Told is milyen kicsi tank egyébként, és a Marshall egyszerűen lekörözi a törpeség szintjén. Na de, van ennél egy még kisebb tankom, amit csak lehívok célpontnak, ami nem lenne más, mint a Skoda MU2. Ez egy csehszlovák tankett, és összesen 2 tonnát nyom. Szóval ja, ez is egy nagyon kicsi masina. És nem is tud velem mit kezdeni, mert 20 mm-es ágyút adtam neki. Eredetileg gépfegyver lenne benne, csak hát a játékban ilyen nincs nagyon, ami működne. Szóval volt szó a cseh páncélvadászokról, volt szó a román páncélvadászokról, és akkor most jöjjenek a magyarok. És az első magyar páncélvadász, amit be szeretnék mutatni, az nem lenne más, mint a Nimrod. Igen, ez páncélvadász is volt, nem csak egy légvédelmi ágyú. Szóval, ami azt illeti, ez egy eléggé trükkös építmény volt, mert a tanktestet másodjára sikerült eltalálnom csak. De ez semmi. A torony. Ó, a torony. Na hát ez a 6. torony, amit összetákoltam erre a tankra, és ez az egyetlen, ami jól sikerült, szóval ja, ezt láthatjátok most. Szóval hát elég durva volt megépíteni ezt a tankmasinát, de szerintem rendkívülien néz ki. Kicsit csonki, hát el kell ismerni, hogy kicsit kövér, de megesik az. Nem baj az senkinek, hogyha van egy kis felesleges súly. És ja, hát ez egy
páncélvadász, ami egy légvédelmi ágyú, aminek nincs repülő, amire lőjön, szóval tankokra lő. És ennek egy tártöltője is lenne eredetileg, de a játékban jelenleg nincs ilyen. Amúgy nem is baj az, hisz elég gyorsan újra tud tölteni, szóval ja, ez nem gáz. A következő magyar páncélvadász, amit bemutatok, az nem lenne más, mint a Zrínyi. Tehát így ezt meg akarom mutatni, hogy miért ilyen fura egy kicsit ez a szegecselés, szóval ezt a szegecset így megnövelem a számát, és látható, hogy ez így már normálisabban néz ki. Elmentem, átváltok például a Nimrodra, és visszaváltok a Zrínyire, és na hoppá, hova tűntek a szegecselések. Ez szerintem egy bug, amit Hamis valószínűleg egyszer majd valamikor a jövőben ki fog javítani. Hamis talán egyébként a játék készítője, hogyha esetleg nem tudnátok a nevét. De, ja, hát ezt a fura szegecselést leszámítva, egy eléggé okés tankreplika, mit nem mondjak. Nem a legjobb, beismerem, de van rosszabb is ennél, szóval ilyen arany középút, ha lehet így fogalmazni, és ezt a küzdőteret, ezt nagyon sokat gyára sikerült csak eltalálnom, és végül egy egész jó munkát végeztem. A felfüggesztés is valamennyire ki van dolgozva, ugyanúgy, ahogy a Turánnál is, mert ezt eleve a Turánból hoztam össze. Na de hát a Turánnál a kötényzet ezt a felfüggesztést eltakarja, szóval annál nem látni, de ott van. És ja, ez egy Zrínyi, egy magyar Stug. Szóval az első brit tankreplikám nem lenne más, mint a Straussler MBT. Na de várjál, ez nem magyar tank? Hát magyar volt az, aki ezt megálmodta, de a brit hadseregnek szánta, mint egy brit állampolgár, szóval technikailag ez egy brit tank, de ha nagyon elszántak vagyunk, akkor magyarnak is lehet nevezni. Szóval, miért is MBT ez? Hát ötletem sincs. Ugyanannyira MBT, mint a Stridsvagn 103, jóformán semennyire, de cserébe viszont úszóképes elméleti szinten, és van egy 120 mm-es ágyúja, amivel például német szupernehéz tankokat lehetne kinyírni, hogyha ez a lőve nem mozogna. Köszönjük! És ja, itt látható, hogy ez mennyire egy kistermetű E25-szerű tank, és hogy őszinte legyek, ez a Karika által létrehozott adaptációja ennek a tanknak, ez valóban nagyon E25-szerű, de a Tank Encyclopedia létrehozott egy artiklt, tudom magyar mondat, amiben részletesen le van írva, hogy az igazi Straussler MBT milyen volt. És hogyha ez fura, mint egy MBT, akkor a valódit, amit magából a Bovingtoni archívumokból haláztak elő, na hát az aztán igazán furcsa. És az igazán furcsa alatt valóban ezt értem. Nézzétek meg, van itt 2 mini torony, a ágyú el van tolva bal oldalra, mert az automata töltőrendszer az valahogy így helyezkedik el. Aztán 2 crew member van, azok mindketten itt vannak, és hátul van egy propeller, mert igen. Szóval így nézett ki valójában a Straussler MBT Straussler mikrós fejében. És valóban ez egy rendkívül fura szerzemény, mit nem mondjak, és a felfüggesztés is nagyon furán viselkedik, mert persze, hisz ez
ennél jobbra nem is lehet számítani. Ez egyszerűen csoda, hogy működik. Szóval, ja, fura tank, de nekem nagyon tetszik. Szóval, ja, British Power. Yay! Let's conquer everything and restore the British Empire. Szóval, ennyi is lenne ez a videó. Ha tetszett, dislike, ha nem dislike, aki akar, le is iratkozhat. Csőztök!